Szia! Nagy Erika vagyok a Nusztortól. A nagy WellSpa-IO teszt következő részével jelentkezem. A WellSpa-IO egy mikroárammal működő technológia, ami forradalmian új a szépségápolásban. A mikroáram serkenti az ATP termelést, ami a sejtek elsődleges energiaforrása. A kezelések során kollagén és elasztin is termelődik, ami a bőr feszességéért és rugalmasságáért felel. Ez egy olyan módszer, amiben szike nélkül is látványos, tartós eredményeket lehet elérni. Én ezt nem csak mondom, hanem tapasztalom is. 4 kezelésem vagyok túl, és bátran mondhatom, nagyon elégedett vagyok. Ezzel a 4 kezeléssel sikerült centiket lefaragnom minden területről, a bőrmet pedig simábbnak és fesszesebbnek érzem. A gép használata egyébként nagyon egyszerű, 5-5 perc minden területen, ezt tényleg nekem találták ki. A gél pedig jó illatú, nem kell lemosni, szóval semmi kivetnivalót nem találtam benne eddig. Ha egy kicsit is felkeltettem az érdeklődésedet a WellSpa-IO-val kapcsolatban, akkor kérlek, gyere és tarts velem minden pénteken és hétfőn, mert ekkor fogok jelentkezni az eredményeimmel és a tapasztalataimmal. Emellett még hasznos információkat osztok meg a géppel kapcsolatban, amit mindenkinek érdemes tudnia. Várlak téged is. Szia!